Na, mit csinál a Máté baba? Hogy sikoltozik? Mutasd meg! Máté baba? Nem kell megszeppenni. Nem. Hogy csináltál az előbb? Úgy bizony. Ó, de nagy hangunk van. Hú, szét fognak repedni a hangszálaid. Bizony. És mert hogy tudod emelgetni a lábaidat is? Te, te! Jaj, de cuki vagy. Igen. Hát csak ennyi hang jön ki belőled? Ja, hát azért. Ez előbb még a fürdőszobában is hallottalak. Úgy sikongattál, hogy még a fürdőszobában is lehetett hallani a hangod? Most meg megkukultál? Mert ez a fiú nem is tud ám beszélni. De sikítozni sem. Elvitte a cica a nyelvét, azt hiszem. Vagy mégsem? Ó, mégsem vitte el az a cica. Vagy visszahozta. Lehet, hogy visszahozta? Máté, ki fog szakadni a dobhártyám, ha így folytatod. Igen, ki fog szakadni anya dobhártyája. Hát ki bírja ezt a sikongatást? Igen. Tetszik, mi tetszik, hogyha kameráznak? Ajaj, Istenem, a fülem! Meg fog fájdulni anya füle, ha itt sikongat. Bizony. Majd bele kell dugni vattát, hogy ne hallja, amit mondasz. Jaj, de ügyes vagy. Na, jól van.